Ne zavarjátok, majd mérgezett. Várjál, hol van a lámpa? Na, van itt nekem lámpa, flashlight. Jaj, a telefonnak van lámpája. Csak addig tudom mondani, hogy itt száradok valami. Igen. Nem, szárban nem akarok patiskolni. Én se. Ezt nem száraz most, nem tudom miért. Én vagyok az egyedül, aki egy kicsit fél. Ez csak egy balga. De nem érektünk. Kár, hogy én nem tudom bekapcsolni a lámpát a telefonnak, még filmezek. Bekapcsolja? Jaj, nem lehet, jaj. Igen. Álljatok, mert nem látok a lábam elej. Ja. Adjam azt a kicsi lámpát? Vagy Igen, másik kezeddel? igen, Léci. Kapcsolom be. Hogy lássuk a lábam Lábat tud elej. van. Alig fénylik ez a lámpa. Megikén már nagyon nem egyenes. Próbálok, csak ez alig fénylik. Hát gyenge zene. Itt már nagyosabb egy kicsit a talaj, figyeled? Nagyon elágazódik. Aha. Arra is megy, és arra is megy. És erre is. Na. Nem tudom végigtolni. Nem is világít nekem ez a lámpa. Felemegy? Nem fog biztos. Vagy csak elkanyarodik. Csak elkanyarodik, de egyenesen. És a másik? Ez egyenesen. Az egyenesen? Igen. És itt a jobb oldali? Ez mint a megy lefele. Igen. Aha. Igen, ez megy lefele, látszik. Csak nagyon sok kövek van, nehéz ott elmenni. Ez ami könnyebb átmenni. Itt jártok. Itt elő. Megyünk elő? Úgy lássák. Ide világít valaki nekem, hogy lássak, hogy hová megyek. Igen. Addig a lámpa. Ez alig világít. Hát egy ettől erősebbet nem találtatok, de így nem látok én semmit. Elfelejtem csinálni az elemet. És akkor tudom, vettem volna az embertől két elemet. Nem menjetek Hoppá, tovább, itt nem cupog a nedves. sár. Cupog a sár. Nem menjetek tovább. Ott már kicsit durvább, és mint amely lefele kicsit. Látod? Cupog a sár, nem jó. Na, de most többet hallottunk, mint akkor. Valaki, várjál, állítsam.